különböző lelki megbetegedések, kezdve a depressziótól egészen a súlyos elmebetegségig egyre inkább népbetegségé válnak, egyre jobban tért fordítanak Magyarországon is, meg így világszerte is. Azt mondják, hogy a következő évek, évtizedeknek ez lesz a egyik fő betegségcsoportja világszerte. Depresszió hasonló. Depressziótól, ugye, ami még egy enyhébb, egészen a komoly skizofréniáig, elmebetegségig. Magyarországnak van egy intézménye, még azt mondhatom, hogy van egy intézménye, ez az Országos Pszichiátria és Neurológiai Intézet, OPNI, vagy hát egy akarium nem ilyen Lipótmező, ahogy mondják, amely kimondottan egy országos szakkórház, amely különböző pszichiátriai megbetegedésekkel foglalkozik, illetve ezen kívül még olyan speciális betegségekkel is foglalkozik, mint ez a stroke, ez az agyérkatasztrófák kezelése. Köszöntöm az egészségügyeket, akik hogy ide eljöhettek, és felszólalnak, lehet, hogy az állásukkal játszanak, és köszöntöm azokat, akiknek már nincs mivel játszani. Köszöntöm az orvostársadalmat, akiket zsarolással elnémítottak, de tudjuk, hogy hallgatásuk nem beleegyezés. Köszöntöm a betegeket, akik egy életen át fizették a TB járulékot, és rövidesen magánbiztosítók fogják megmondani nekik, hogy mi jár, és mi nem jár ezentúl. Hegyi levegő a beteg gyerekeknek nem jár. Sétánypark a lelki sérülteknek nem jár. Köszöntöm az egészségeseket, akik eljöttek, hogy kiálljanak a betegekért. Köszöntöm a betegeket, akik szót emelnek orvosaikért. Köszöntöm az orvosokat, akik védik a közegészségügyet. Kérem, ne hagyják abba, ebből az összefogásból kisülhet valami, megszülethet a szolidaritás szellemet, ami a legjobban hiányzik ebben az országban. Köszöntöm bal és jobboldali barátaimat, köszöntöm! Köszöntöm Molnár Lajos, aki megteremtette a Nemzeti Egységes Intézkedést. Éljen a kormány, ne élősködjön! Ami most történik, gondolom ez is volt részben a kérdés, ami most történik, az nem más, mint a kórházi ellátórendszer változtatása, átalakítása, ahogy a kormány mondja, valójában azonban leépítés történik, és ennek a leépítésnek a legnagyobb áldozata véleményem szerint a Lipótmező. Kérdés tehát az lenne, hogy miért vagyunk itt, és miért érzed fontosnak ezt a tüntetést? Azért érzem fontosnak, hogy megmaradjon a Pszichiátriai Intézet, mert itt vagyok én. Már elég régóta, amióta itt vagyok, ilyen ebédes szállítunk. Mi a betegeknek szállítjuk is párosával az ebédet, a tárcás kocsikat, és azért tartom fontos, hogy ez mert megmarad is akkor egy ideig, aztán az igaz nem lett, hogy kapjuk a fizetést, mert gondoltam rá, hogy elmegyek az OTP-be, és majd elmondom, mennyit kérek, azt adjanak ők inkább, mennyit a bankba, vagy a pénzszállító autósokat nekem, ők adják oda a fizetést. Majd legyen hozni. Elháborítanak tartom a kormány ténykedését, ami az egészségügy szétterését jelenti, és egyszerűen nem látok semmi biztatót ezzel kapcsolatban, mert azt csinálnak, amit akarják. És mit gondol, hogy mi lesz a sors azoknak az embereknek, akik innen kikerülnek? Én ezt egy kicsit a népírtáshoz hasonlítom, mert egyszerűen ez itt lettem föl, anyámat kezelték az osztályokon, kifogás nyilván nagyon klassz volt. Ott állapították meg, hogy semmi köze az droghoz, hanem észnéket kell és 5 évet adtak. Olyan intézményről van szó, amely Magyarország második legnagyobb ingatlana. Budapesten mindenképpen, azt mondják, a parlament után a legnagyobb ingatlan egyébként. Ez egy több milliárdos, több 10 milliárdos ingatlannak nevezhető, ahol, mint mondtam, zajlik ez a nemzetközi hírű munka, most még zajlik. Januárban, amikor a miniszter először nyilatkozott, és megszülettek a határozatok, azt mondták, hogy megmarad az OPNI, konkrét átszámmal. 2 hónappal később, márciusban már
ezzel ellentétes döntés született. És márciustól történik az a folyamat, amit a médiában is nyomon lehet követni, az ODNI-nak a lefejezése és szétfordása. Ez az intézet a pszichiátriai betegeknek épült eredetileg is, és ez az egyetlen ilyen intézet, ami az eredeti funkciójában működik a mai napig a tudtommal, és a magyar pszichiátriai történetek kötődik ide, de az is, hogy ezt úgy hozták létre, hogy nem gyógyszerekkel próbálták megoldani aztán a betegek gyógyulását, hanem még egy 5 felekezettel működő kápolnát is építettek. Én ilyen szálon kötődöm ide magához az intézményhez, ahol ami mutatja, hogy milyen kompletten törődtek ennek a betegségnek a gyógyításával. Tehát ez egy katolikus kápolna most, és nincs felszentelve, és ezért bocsánat, tehát az egyház nem vett át, és megszűnt a kápolna funkciója, de műemléki védettséget élvez. Nagy Sándor festői találhatók a kápolnában, és Róth Misra tehát Nagy Sándor tervezte, és Róth Misra kivitelezte üvegokon. Számomra ezért borzasztóan fontos ez, mert ennek is megkezdődött a helyreállítása, az első helyreállítása, és mi ilyen értelemben végignéztük ennek a bizonytalanságnak a kezdetét, ami ebből történt, és látjuk a betegeket konkrétan a folyosókon járkálva, és teljesen tanástalanul beszélgetve egymással, és az itt dolgozókat is. Én nem hiszem, hogy szakmailag, de akármennyire is igyekeznek ebben a helyzetben most a maximálisat tudnák nyújtani a teljes bizonytalanságban.